Go! Basket, Rita's. To your left. To your right. Go the other way. Back into position, walk. Régen is volt egy szerető mazás, olyan volt. Reggel belült a kultúra, este is ott volt. Régen is volt egy szerető mazás, olyan volt. Reggel belült a kultúra, este is ott volt. Basket. Adsz a babám a kezet, serüljünk egyet. Hadd menjünk a megyesbe, s ott szedjünk Go the other way. Adsz a babám a kezet, serüljünk egyet. Hadd menjünk a megyesbe, s ott szedjünk megyet. That's it. There you go. Go and do it again. Rita's. See, that's why 4 steps getting together work better. Other way. Walk. Régen is volt egy szerető mazás, olyan volt. Reggel belült a kultúra, este is ott volt. Régen is volt egy szerető mazás, olyan volt. Reggel belült a Don't go so kultúra, far. este is ott volt. Rita's. Adsz a